Fuli, kiszagolható még a nyom? Mondd meg, merről jöttünk? Meg nem mondom, Kion. A szél szétfújta a homokot a szagunkkal együtt mindenfelé. Hát, melyik dűnék mellett jöttünk? A dűnék máshogy néztek ki a vihar előtt. A szél formálja őket. A homokdűnék folyamatosan változnak, ezt mindenki tudja. Akkor honnan tudjuk, hogy merre menjünk? Kion, nem tenne jót egy kis túliza? Ez így ehetetlen, Makini. Csupa homok lett. Bocsánat, Kion. Nem tudjuk, hol vagyunk és hogy merre tartunk, de nem maradhatunk kinn a napon. Különösen Besti. Igazad van, Kion. Tessék? Ahogy az ugróegér is mondta, egy rendes sivataglakó nem megy a tűzőnapra. Nappal meghúzza magát, csak éjjel bújik elő. Akkor készíthetnénk menedéket. Pontosan. Áshatnánk egy odút a homok mélyén, ahogy az ugróegerek. Odút? Félre az út, Bolono. Nem ás út senki, mint a méhészborzok. Várj, hadd segítsek. Jöttünk együtt, anyám, de a barátaim azt hiszik, eltévedtem. Bár visszafuthatnék büszke birtokra, hogy megkérdezzelek. És mit felelnél? Például, miközben előre haladsz... Ne felejts el visszanézni. Mondjuk így! Makini! Úgy értettem, ha megnézzük, hol jártunk, abból tanulunk. Ahogy a hibáinkból is. Gyertek, lányok, menjünk tovább! Szoktam is mondani, izgalmasabb előre haladni, mint egy helyben ülni. Ez nagyon jó tanács, Kitendo. Tessék, tényleg? Én meg a jó tanácsok. Hé, hallgassátok csak ezt. Oh, nem hittem volna, hogy az előre haladás ilyen zajjal jár. Makini, ahogy előre haladsz, ne felejts el visszanézni.